Sziasztok! Igen, ez a videó életem első versenyéről fog szólni. Egyébként ez egy 3 napos verseny, de mi most csak vasárnap fogunk versenyezni, és szombaton fogunk indulni. Úgyhogy én már nagyon izgatott vagyok, nagyon várom ezt az egészet, és hát remélem ti is élvezni fogjátok ezt a kalandot velem. Úgyhogy akkor készüljünk is! Most péntek van, ilyen reggel 8-9 körül lehet. Egész este szakadt az eső, úgyhogy szegény lovak nagyon eláztak. Ott egy bó is, ott pedig egy frogi. Úgyhogy most törölgetem Remingtont, hogy szegény ne fagyoskodjon, aztán ő is kap egy esőtakarót. Aztán remélem, hogy el fog állni az eső, mert azért jó lenne a holnap előtt még egy nagyon picit gyakorolni. Oké, hogy holnap is tudunk, de jó lenne megnézni, hogy ki hogy van. Aztán igen. Az eső el is állt, úgyhogy nagyon szuper. Szerintem nem sokára lovagolok Remingtonon, aztán gyakorolunk pár dolgot. Most éppen nyomtatok egy listát, hogy ne felejtsük el, mit kell vinni a versenyre. Szóval itt a kis listánk el is készült. Ezen minden rajta van, hogy mit kell vinni a versenyre, hogy ne felejtsük el. Úgyhogy lassan mindjárt be is pakolunk és készülődünk. Mivel 2 lóval megyünk, ezért úgy gondoltam 2-t csinálok, hogy biztosan minden meg legyen. Úgyhogy itt is vannak a listák, és kezdjünk is el pakolni. Szóval itt van a kis listánk, és ebbe fogok most pakolni. Be a nagy versenyládába. Úgyhogy pakoljunk is. Egyelőre így nézünk ki, vannak a kantárok és a nyergek, ők majd ugye a lószállíton belül máshol lesznek, nem ebbe a dobozba, ebben most az apróbb dolgok kerülnek, és igen, még van egy pár dolog a listán, úgyhogy ja, most így állunk. Itt is van a szállító, úgyhogy most be is rakok egy pár cicát. Most ez a 4 vödröcske kell nekünk, úgyhogy ezeket is beteszem a szállítóba. Na most ebbe teszek egy kis kaját, amit viszünk magunkkal. Nos, egyelőre így néz ki a szállító. Ott vannak az almok, nyereg, további cuccok, kaják, ápolószerek, plusz etetővödrök, istáló kellékek, és még jön ide a nagy doboz, meg még reggel egy plusz széna is, úgyhogy igen. Ahogy pedig hallhatjátok, elkezdett esni, pedig futottam, hogy még mindent betegyek, hogy ne ázzunk szét, úgyhogy nagyjából már minden bent van, már csak a doboz kell igazából, meg a széna, úgyhogy készen vagyunk mára. Most reggel fél 8 van. Egyébként a kamerában sokkal világosabbnak tűnik az idő, pedig sokkal sötétebb van. De mindegy, eléggé fúj a szél, meg hideg van még, 17 fok, tudom otthon azért hidegebb van, de itt most ez hideg. Úgyhogy ja, most megítettem a lovakat, aztán összepakolunk, ott vannak arra a pacók valahol, és utána indulunk is.
Érkeztünk, itt vannak az istállók, leszállítani, és be is tesszük most a lavakat. Vannak a pacók, itt egy Remington, és itt egy bow. Nagyon izgatott. Most körbenéztünk, megnéztünk egy pár versenyszámot, és most megkaptuk a számainkat. Én vagyok a 677-es. Úgyhogy, ja, és mindjárt megyünk. Szóval itt ilyenkor lehet gyakorolni a rendes versenypályákon is, és a rendes ugrásokon is, úgyhogy most oda fogunk menni, és hát igen, gyakorolunk egy pár ugrást. Úgyhogy szerintem ez egy tök jó dolog amúgy, hogy itt tényleg a rendes pályán is lehet lovagolni, és azokat az akadályokat is át lehet ugrani, amiken ugye holnap fogunk versenyezni, úgyhogy ez egy tök jó dolog szerintem. Ja. Hál' Istennek nagyon jó idő van lovagláshoz, szóval nincs túl meleg, szerencsére, pedig Floridában szinte mindig meleg van. Látjátok, ilyen nagyon szép, felhős az idő, szóval nem fogunk megsülni lovaglás közben, és szerencsére nincs is már hideg, úgyhogy legszuperebb idő, remélem, hogy holnap is ilyen idő lesz, és... Az első tervünk az volt, hogy mind a ketten a Hunter számokban fogunk indulni, úgyhogy ezeken a pályákon is kezdtük a melegítést, és itt is lovagoltunk. Viszont hát Remington nagyon-nagyon extázisba volt, úgyhogy ő vele nem tudtam egyáltalán lassan menni. És hát ugye a Hunterbe pedig nagyon fontos a lassú vágta és a szépség, szóval itt nem azt nézik, hogy mennyire gyorsan mentél végig a pályán, nem itt tényleg azt nézik, hogy a ló mindig a jó lábon vágtázzon, jók legyenek a távolságok, szépen támaszkodjon, szépek legyenek az átmenetek vágta, ügetés és séta közben is, ne dobálja alól a fejét, stb. Nyilvánvalóan vannak otthon is ilyen stílusversenyek, viszont itt sokkal komolyabban veszik a Hunterbe, szóval itt tényleg csak úgy lehetsz az első, ha te mész a legszebben, és mivel Remington pedig nagyon extázisban volt, így éreztük is, hogy hát ebből szerintünk nem lesz holnap Hunter, mert rögtön kiesnék, semmi esélyem se lenne vele. Így úgy gondoltuk, hogy akkor én a show jumpingba fogok indulni, ugye a díjugratásba. Viszont mire mi ezt ugye így eldöntöttük, addigra a díjugrató pályát átalakították, és ugye felbaronálták, szóval nem voltak már akadályok, így csak sétálni tudtunk ott. Viszont nem éreztem azt, hogy ez egy hatalmas hátrány lett volna a holnapi nap miatt. Így is volt, hogy Remington megijedt egy-egy akadálytól, de hál' Istennek azért nem volt nagyon megijedve az akadályoktól.
a Publixba, és vásároltunk be kaját, meg ilyenek. Úgyhogy most mindjárt megyünk vissza a lovakhoz, és megetetjük őket, megitatjuk, és igen, ilyesmi. Reggel 8 van, vagyis mindjárt 8 lesz, és most megyünk a lovakhoz, megetetjük őket meg. Hát ilyesmik. Aztán pedig nem tudom, mikor kezdenek a számok, de majd megnézzük azokat is. Megkapták a reggeliüket, én pedig leápoltam a csizmámat, és most mindjárt megyünk egy kis sétára. Az első terv az volt, hogy mindketten, én Remingtonnal és Katie Bow-val a Hunterben indulunk, ami egy kicsit másfajta stílus, mint a díjugratás, de nekem amúgy nagyon tetszik az is. De végül a tegnapi nap során arra a döntésre jutottunk, hogy inkább a show jumpingban indulunk, ami hát nagyjából a megszokott, mint Magyarországon is. Viszont most azzal a változással, hogy ő indul Bóval most nem sokára a Hunterbe is, de hogy aztán jön a show jumpingba is. Pedig nem akartam lefárasztani Remingtont, mert ő egy éve volt utoljára versenyen, és most kicsit még extázisban van, és ő nem annyira fit, mint Bo. Szóval most 9-kor kezdődik a Hunter, a show jumping pedig 1 órakor, úgyhogy nekem még van bőven időm. Úgyhogy igen, addig nem tudom, mit csinálok, de biztosan megnézem őket, és majd teszek be pár videót róluk is. Szóval ez itt a egyik Hunter versenypálya, és ez itt a melegítő. Hunterben azért sok minden szabály van a kinézetre is, szóval a nyeregalátétnek mindenképpen fehérnek és nyereg alakúnak kell lennie, természetesen a versenyeken, illetve zakót kell viselni a lovasoknak, ami lehetőleg fekete kell, hogy legyen, alatta pedig valamilyen fehér ing, illetve itt a bézs nadrág a népszerű, és ha jól tudom, akkor kisorszíjat nem szabad a lónak viselnie, így nyilván az ilyesfajta kantárokat nem lehet a lovakra tenni, és a sorszámú pedig mindenképpen Hunternél a versenyző hátán van, díjugratásba pedig a nyeregalátétre tesszük rá, és itt nagyon fontos, hogy itt mindig kapsz egy sorszámot, hogy melyik a te számod, és a számodat, a nevedet és a lovad nevét mondják be mindig, amikor jön egy újabb versenyző. Illetve, ahogy láthatjátok, itt Hunterben nincsenek megszámozva az akadályok, mivel egy nap több pályát is mehetsz, amikről pedig a versenypálya előtt találsz egy táblát, amin rajta vannak a pályák, és ezeket kell megjegyezned. Például ez lehet egy olyan, hogy jobb kézről ugord meg a sárga virágos akadályt, majd bal kézről ugord meg a 2 kék virágos akadály. Én azt hittem, hogy ezt baromi nehéz amúgy begyakorolni, de közben amúgy tényleg nagyon könnyű, mert nagyon könnyen vannak felépítve a pályák, és tudnod kell csak annyit, hogy mindig azt az oldalt kell megugrani az akadálynak, ahol a virágok vannak, szóval tényleg nem egy bonyolult dolog. Most lovagoltam picit Remingtonon, itt egy bow, és hát körülnéztünk, hát kicsit ijedezik azért az állat. Vannak itt ijesztő dolgok, és ugye egy éve nem volt versenyen, de viszonylag jól viselkedik, reméljük a versenypályán is jól fog viselkedni. Meg is érkeztünk a pályára, a sípszó után pedig
elkezdtünk ugye ráfordulni az egyes akadályra, amire hát annyira gyorsan fordult, vagyis hogy is mondjam, inkább nem akart befordulni, hanem gyorsan akart vágtázni tovább, hogy hát újra rá kellett fordulnom, és hát sajnos közben már elindult az időm. Másodjára már nagyon szépen meg is ugrottuk, ahogy láthatjátok. Utána jött a kettes akadály, amire szintén iszonyatosan gyorsan ment, úgyhogy az is hát hál' Istennek jól sikerült, de azért így féltem tőle, hogy na, itt megint rosszul fogunk odaérni. Utána szintén nagyon felgyorsított a 3-asnál, itt megint éreztem, hogy oké, mindjárt leviszünk egy akadályt, majd a 4-esnél is nagyon gyorsan ment, de fönnmaradtak, ez a lényeg. Utána jött az 5-ös, ami előtt szeretett volna elugrani, én pedig hát ezt nem engedtem, ahogy a felvételen is láthatjátok, így ugrott egy hatalmas bambiugrást, majd megvolt a 6-os is, utána pedig ráfordultunk a 7-esre, ahol szintén nagyon gyorsan kezdett el vágtázni, így mikor megláttam, hogy hups, itt a 8-as, úgy éreztem, hogy na itt most muszáj elhúznom a lovat, mert nem szeretnék egy nagy esést vagy hasonlót, így a 8-ast újra megugrottuk szintén. Sajnos, mivel 2 akadályt ugye újból kellett megugranom, ezért diszkvalifikáltak, és így a 9-10 akadályt már nem kellett megugranom. Na de jött a második pálya az újabb eséllyel, egyébként ez egy 70 cm-es pálya volt, az előtte lévő pedig 65 cm volt. Az első akadályt itt egész szépen megugrottuk, viszont a másodikra nagyon gyorsan mentünk rá, szóval azt szintén levertük, utána hát a harmadiknál se sikerült sajnos túlságosan lelassítani, mert mikor meglátta az akadályt, hát hogy is mondjam, mint aki robbant volna, de legalább fönnmaradt. Majd jött a 4-es akadály, amit tök jól éreztem, de Remington végül úgy döntött, hogy hát inkább kiugrik mellőle. Itt pedig tanácsolták nekem, hogy inkább ügetésből menjek rá az akadályra, és tényleg most ne rohanjunk, ne számítson az, hogy nagyon kicsúszunk az időből, hanem tényleg szedjem össze a lovat, és szép lassan ugorjuk meg ezt a 4-es akadályt, ami másodjára gyönyörű volt. Utána pedig látható, hogy próbálom visszavenni ügetésbe a lovat, hogy átugorjon másik lábra, aminél persze hát mindig inkább vágtázott volna tovább rossz lábon. Utána sajnos ez az 5-ös akadályhoz rosszul értünk oda, és ezt levertük, viszont a 6-os már szépen ment. Ezek után pedig jött a 7-es akadály, itt előtte szintén próbáltam visszafogni, hogy helyes lábon menjünk tovább. Úgyhogy itt megvolt a 7-es, ami szerintem szintén egész jól sikeredett, itt a 8-asnál nagyon-nagyon akart menni, itt látható, hogy nagyon visszafogtam, majd amúgy azt egész szépen megugrottuk a 8-ast is, és hát utána jött a 9-10 akadály, amik előtt hál' Istennek nagyon szépen vissza tudtam fogni, így ez a 2 utolsó akadály gyönyörű volt. Sajnos sajnálom, hogy nem az egész pálya így alakult, és csak a végére tudtunk lelassulni, de hát ez most ilyen volt, majd máskor jobb lesz. Utána pedig a 80 cm kezdődött, amiben Katie és Bo is indultak. Gondoltuk, hogy esetleg én is indulok ebbe is Remingtonnal, viszont végül arra jutottunk, hogy mivel az utolsó 2 akadály nagyon szépen sikerült, ezért most zárjuk le ezt akkor így, és majd legközelebb úgyis jobb lesz. Most ez mind a kettőnk első ilyen díjugrató versenye volt, úgyhogy nem akartuk most így tovább terhelni, úgymond magunkat. You've seen me try, you've seen me break, you've seen me fight, the demons I face, you give me air, when I can't breathe, when I can't bear to fight what's coming, you say don't surrender, I never will. Lovacskák a szállítóba, minden egyéb cucc szintén a szállítóban, és hát készen vagyunk a hazaindulásra. Haj. 7-et lettünk. Azt elmondhatom, hogy nem volt a legszebb képt pályánk, az biztos. Viszont azért nagyon büszke vagyok magamra, meg Remingtonra is, mivel Remington egy éve nem versenyzett, és ilyen pályát még sose csinált ő se én se. Szóval szerintem azért így együtt egész jók voltunk, majd persze legközelebb még jobb lesz, de amúgy én nagyon örülök, nagyon boldog vagyok, hogy nem tudok mit mondani, én nagyon élveztem, és büszke vagyok, hogy első versenyemen, ráadásul egy teljesen másik kontinensen, 7-ek lettünk.
Úgyhogy, ja, nagyon büszke vagyok magamra, hogy tényleg így, ráadásul teljesen idegen környezetben. Jó, otthon is idegen lett volna igazából, mert mindig csak nézni voltam. De tényleg az, hogy egyszerűen más nyelven beszél mindenki, és tényleg teljesen más a közeg, szóval így még nehezebbnek éreztem. Viszont egyszerűen valahogy annyira ellazultam, hogy egyáltalán nem izgultam, teljesen koncentráltam, hogy oké, melyik akadály jön, melyik ugrás jön, lassan menjünk, na hát abban nem sok sikerült, meg minden, úgyhogy meg egyszerűen annyira cukik volt itt az emberek, meg mindenki, csomóan segítettek, meg gratuláltak nekem, látták, hogy azért volt egy kis küzdelem is, mivel mikor melegítettem egy párszor, Remington úgy gondolta, hogy ő vissza akar menni, és mivel én azt mondtam, hogy de, már pedig előre megyünk, ő néha ágaskodott, de ügyesen megoldottuk, és semmi gond nem volt, úgyhogy nagyon büszke vagyok magunkra. Szerintem jók voltunk.